Szeretettel köszöntök mindenkit, aki még így a késő órában itt maradt a fesztiválon. Egy egészen különleges tematikát választottam itt az előadásomnak. Hogy röviden bemutatkozzak, Sidoren Gábor vagyok, tartalomgyártó, és ami a fesztivál tematikája szempontjából talán leginkább releváns, hogy ugye úti filmeket készítek, azon belül is Magyarországon egészen egyedülálló módon 360 fokos technológiákkal dolgozom, és igazából 360 fokos UDI filmeket publikálok a közösségi oldalaimon, illetve a csatornámon, illetve emellett pedig oktatóanyagokat a nemzetközi 360-as és VR közösségeknek. Emellett idén elindult Magyarország első 360 fokos fotókiállítása, ahol 360 fokos nyersanyagokból készült különböző képeket állítottam ki. Ennek a koncepciója alapvetően az volt, hogy magát a 360 fokos képalkotást valamilyen módon ötvözzem a hagyományos értelemben vett fotóművészettel, és erre a Világok Központ ngstudio.hu oldalon találhattuk egyébként példákat, és láthatjátok a kiállításnak a képeit. A mai előadásomban, hogy kapcsolódjak a Járatlan Utakon Fesztiválhoz, elsősorban olyan utazókhoz szólok, akik valamilyen módon szeretnék megörökíteni az utazásaikat. Hogy jártak külföldi útjaik során kamerákkal, akár fényképezés, akár videókészítés céljából, és nekik szeretném igazából ezt a technikát megmutatni, hogy hogyan tudják alkalmazni az utazásaik során, illetve hogy ez a formátum milyen lehetőségeket tartogat egyébként a hagyományos tartalomkészítéssel ötvözve. Erre most mutatok egy nagyon rövid kis példát. Tehát itt azt látjuk konkrétan, hogy a 360 fokos technológiát a hagyományos tartalomgyártással tudjuk ötvözni, és ezt a kamerát ugye az utazásaink során hogyan tudjuk használni. Néhány kreatív technikát, illetve 360 fokos tartalomgyártás alapjait szeretném most itt nagyjából bemutatni. Ugye itt látjuk röviden a történetét a dolognak, ami valamilyen szinten kronológikus is, ugyanakkor ezek a technológiák azért manapság párhuzamosan, egymással párhuzamosan is elérhetők és működnek. Ugye jellemzően van a panorámafejes fotózás, amit ugye DSLR gépekkel tudunk elvégezni. Ezeknek az egyetlen egy hátránya az, hogy nagyon nehezen tudjuk vele az adott pillanatot megrövidíteni. És ilyen szempontból igazából utazáshoz nem annyira előnyös, hiszen az alatt az idő alatt, amíg mondjuk körbe panoráma képezünk magunk körül mindent, gyakorlatilag maguk a témák elmozdulnak. Aki mondjuk telefonnal próbált már panorámaképet készíteni, az láthatja, hogy milyen korlátai vannak a történetnek abban az esetben, hogyha mozgó tárgyak is szerepelnek a képen. Tehát ez semmiképpen nem előnyös. Azonban a panoráma fotózás és panoráma videózás következő lépcsőfoka az volt, amikor megjelentek a rigbe építhető, több kamerából álló rendszerek, mint például a GoPro-nak ez a rigje, és a manapság leginkább elterjedt és leginkább használható megoldások, amikor konkrétan egy kameratestbe találjuk beépítve mind az objektíveket, mind a különböző funkciókat és a kameráknak a vezérlését is. Ez a legmegbízhatóbb megoldás, illetve itt tudunk a legjobban dolgozni. Ugye a GoPro kamerák esetében kritikus szempont volt ugye az akkumulátorok töltöttségi állapota, hogy egyszerre 6 vagy 8 GoPro-nak az akkumulátorát kell folyamatosan cserélgetni, a fehér egyensúly beállítások,
stb., amik ugye később a képösszeillesztést nehezítették, de manapság most már elérhetők akár több objektíves, de minimum 2 objektíves kamerák, amikkel tökéletesen tudunk dolgozni. Ugye viszonylag széles a spektrum, hogy most megérhetők el. Én most elsősorban egyébként a 2 objektíves verziókról szeretnék kicsit beszélni, mert utazásokhoz azok a legkézenfekvőbbek. Itt ennél a 8 objektíves példánál még az látszik, hogy nagyjából hogyan épül fel egy ilyen kamera. Ugye itt 8 objektív van belépítve a kamera testbe, mindegyik objektívnek külön-külön 200 fokos látószöge van, így látja maga körül a teret, és ezekből a képekből alkotja meg, és ezekből a képekből rakja össze a végső képet. Egy kisebb 2 objektíves kamera esetében 2 objektívünk van, amelyek egymásnak háttal helyezkednek el a képen. Itt is 200 fokos látószöggel rendelkeznek az objektívek külön-külön, és ami a későbbiek szempontjából nagyon-nagyon fontos lesz számunkra, hogy ahogy ebből a 2 képből összeillesztik a panoráma képet, látszik az, hogy a kamera közelében, közvetlen közelében van egy kicsi vak területünk, ahol az illesztés tökéletlen lesz, ellentétben mondjuk egy 8 objektíves verzióval. Azonban megvan az az előnye is ennek, hogy az illesztési vonalunk csupán egy darab síkon fog előfordulni, egy illesztési vonalunk lesz körbe az objektívek tengelye körül, míg az adott esetben a 8 objektíves kamera esetében ez ugye 4, tehát annyiszor több hiba lehetőség is van a kép összeillesztésénél. Egy 2 objektíves kamera esetében ez az a nyersanyag, amit egyenesen a kamerából ki megkapunk. Egyik oldalon ugye látjuk a frontkamera képét, a másik oldalon pedig a hátsó kamera képét, már amennyire ugye van értelme itt cizellálni, hogy most melyik kamera melyik. A lényeg, hogy gyakorlatilag 2 halszem felvételünk van, és 8 objektív esetében is ugyanezzel kell számolnunk. 8 ugyanilyen képet kapunk, és abból történik a kamerának az összeillesztése. A 200 fokos látószögnek köszönhető egyébként az, amit itt látunk a kép körül, azt a narancssárga gyűrűt, az magának a kamera testnek igazából az anyaga, tehát maga az objektív látja a kamera testet is, amire rá van szerelve, de amikor az összeillesztés megtörténik, akkor ez már ki lesz maszkolva. Tehát azt látjuk, hogy magán a panorámaképen, az összeillesztett panorámaképen már a kameratestünk ugye nincsen rajta, és egy bizonyos 5-10 cm-es távolságnál messzebb már mindenünk tökéletesen illesztésre kerül. Itt ugye még egy viszonylag torzított képet látunk, tehát 360 fokban ez a panoráma videó úgy néz ki, hogy ami a kép közepén van, általában az egy kicsit kisebbnek és távolabbinak tűnik, mint az alsó és felső részek aránytalanul nagynak. De ezt ebben a formátumban soha nem használjuk, hanem miután összeillesztettük, látjuk, hogy egy normális, arányos videóról van szó, és adott esetben, amikor körbejárjuk a kamerát, akkor jobb esetben az illesztési vonalak már teljesen láthatatlanná válnak. Ez ugye annak köszönhető, hogy egy bizonyos távolság után, amit látjuk, viszonylag nagy átfedés alakul ki a 2 objektív képe között. Ahogy a vonalak is mutatják, minél távolabb vagyunk a kamerától, ugye a térben, annál nagyobb az átfedés, annál jobban össze lehet illeszteni a képeket, de bizonyos távolságnál közelebb pedig konkrétan kimaszkol bizonyos részeket az illesztés. Ennek köszönhető az, hogy maga a kameratest sincsen benne már a képben, illetve ennek köszönhető az, hogy különböző trükkös felvételt tudunk készíteni, és ezt a 360 fokos kamerát olyan jól tudjuk alkalmazni az utazásaink során. Itt láthatunk egy olyan képet, ami bármilyen hagyományos akciókamerával vagy kamerával készült volna egy selfie boton, de onnantól kezdve, hogy elfordítjuk a kamerát, és a kamera és a selfie bot egy síkba kerül, gyakorlatilag a selfie bot a kamerának a folytatásává válik, a selfie bot láthatatlan lesz a képen. Gyakorlatilag egyetlen egy mozdulat, és innentől kezdve azt látjuk, hogy teljesen új dimenziók nyílnak a filmezésben, ugyanis van egy láthatatlan operatőrünk, amelyik mindenhova tud minket követni. Maga a filmezés innentől kezdve úgy zajlik, hogy kezünkben a kamerával tudunk szabadabban mozogni, mint bármikor máskor, ugyanis, hogyha nem tartjuk egyenesen a kamerát, az utómunka során a horizontot mindig ki tudjuk egyenesíteni, illetve vannak olyan gyártók, akinek a kamerája már automatikusan a giroszkópnak köszönhetően ki tudja egyenesíteni a horizontunkat, és innentől kezdve nem kell azzal foglalkoznunk az UDI-film készítése során, hogy hogyan tartjuk a kamerát, milyen szögben. Nem kell közvetlenül a lencsébe beszélnünk, amikor mondjuk vlogolunk, és teljesen új értelmezést nyer így módon a kamerának a használata. Még hogyha megfelelően használjuk, gyakorlatilag láthatatlan lesz a képen.
Itt szeretném igazából kiemelni, hogy milyen előnyei vannak a 360 fokos kamera használatának az utazások során, ahhoz képest, hogy a hagyományos eszközökkel forgatunk. Itt ugye engem láttok egy forgatási szituációban, ami egy nagyon érdekes élmény volt egyébként. Itt a Mátrában készült a felvétel, de ugye azt lehet látni, hogy én magam nem nagyon tudok aktívan részt venni az élményben, hiszen végig egy kamera mögé bújva, a kamera keresőjén keresztül tudom csak élvezni magát az utazást. Ez nagyon sok utazónak egy problematikus dolog, hogy amikor elmegyünk akár egyedül hátizsákos turistaként, akár kisebb csoportokkal, és közben szeretnénk útifilmet készíteni, van, hogy csak otthon a vágóasztalnál szembesülünk azzal, hogy éppen merre jártunk. Magában az utazás élményében nem tudunk olyan szinten részt venni, hiszen folyamatosan vagy a telefonunk képernyőin keresztül, vagy a kameráink képernyőin keresztül vagyunk kénytelenek szemlélni a világot. Illetve maga az operatőr, aki a felvételt készíti, nagyon nehezen tud rákerülni ugye ezekre a felvételekre. Ezzel szemben, hogyha 360 fokos kamerában gondolkodunk, egy sokkal nagyobb alkotói szabadságot kapunk, ugyanúgy részt tudunk venni bármilyen élményben, részt tudunk venni az utazásban aktívan, és meg tudjuk élni az adott élményt, miközben forgatunk, akár kifejezetten extrém körülmények között, és nem kell olyan szinten a kamera kezelésére, illetve a kompozíció létrehozására koncentrálnunk. Tehát ez egyféle szabadság igazából az utazás során, hogy magukat a szögeket, magukat a beállításokat a vágóasztalon is létre tudjuk hozni, utólag meg tudjuk komponálni, és nem a terepen kell a forgatással foglalkoznunk. Nyilván az, aki profi útifilmeket készít, vagy profi útifilmes, és ez a munkája, nyilván ő bevállalhatja ezt, de az, aki igazából szeretetből utazik és úgy készít útifilmeket, annak ez egy teljesen új dimenzió, hogy az utazást is ugyanúgy meg tudja élni, és magán a forgatáson is egyúttal túl tud esni. Ugye itt látjuk a különbséget, hogy mondjuk adott esetben valaki egy monopodra szerelt kamerával vesz részt egy utazáson, vagy pedig kamerával a kézben folyamatosan a képet komponálva és a kamera mögé bújva kell, hogy megélje ugye az adott élményeket. Tehát itt látszik az, hogy milyen előnyökkel is rendelkezik egyébként ez az új technológia. Egyrészt fotózhatunk, videózhatunk, van a láthatatlan operatőr funkciónk, mint hogyha egy operatőr követne minket végig az utazásaink során, anélkül, hogy konkrétan szükségünk lenne egy plusz emberre, aki folyamatosan készíti nekünk ezeket a felvételeket, illetve a képstabilizáció, egy újfajta képstabilizáció, illetve itt van az előnyünk, hogy a felvétel során gyakorlatilag egy 360 fokos látószögünk van, és abból tudunk dolgozni. Ennek később majd még lesz egy jelentősége. De most, hogy egy kicsit így túlestünk így a technológiai dolgokon és az előnyökön a forgatás során, nézzük meg azt, hogy hogyan tudjuk ezeket a tartalmakat fogyasztani. Ugyanis sokak számára még ez lehet egy érdekes dolog, hogy oké, hogy van egy 360-as VR videónk, vagy egy 3D-s videónk, de mégis azt milyen körülmények között és hogyan tudjuk felhasználni. Ugye az egyik megoldás, a VR szemüveges megoldás, amit itt a fesztiválon is láthattok, a legfelső emeleten van egy VR szoba, ahol 360-as VR videókat tudtok megnézni. Ugye itt ennek többféle verziója is van, egyrészt mobiltelefont behelyezve egy ilyen VR készülékbe meg tudjuk nézni a videóinkat. Ez mondjuk a leggyengébb verzió, hiszen maga a kijelző a mobiltelefonunk képernyője. Ennél egy jobb verzió az, hogyha olyan szemüvegeket használunk, amik saját beépített képernyővel rendelkeznek, és ezeknek nyilván jobb lesz a minősége is. De hogyha nem akarunk semmilyen speciális eszközt használni erre a célra, még mindig tudjuk használni egyébként a számítógépünket is, ahol 360-as lejátszó programokkal és az egérrel navigálva a videóban vissza tudjuk nézni az élményt, illetve mobileszközökön a telefonok vagy a tabletek giroszkópját kihasználva tudunk forogni a 360 fokos térben, illetve ujjal tudjuk mozgatni a teret. Na most, ugye az útifilmeknél egyébként van ugye ez a két verzió, tudunk csinálni egy 360 fokos videót, amit az előbbi verziókkal visszanézünk. Ám de, ami miatt fontosnak tartom ezt az előadást, és szerettem volna mindenképpen megosztani veletek pár újdonságot, hogy ezeket a 360 fokos kamerákat nem csak 360 fokos és VR videó készítésére használhatjuk fel, hanem egyfajta újfajta akciókameraként, vagy egy újfajta szemléletként gyakorlatilag be tudjuk illeszteni az utazás során használt kameraparkunkba, vagy akár egyedi kameraként, utazókameraként bárhova magunkkal tudjuk vinni. Ugyanis a 360 fokos videók mellett úgynevezett overcapture vagy reframe technikákkal ki tudunk emelni a 360 fokos térből olyan térrészleteket, amiket utána sima videóként használunk, és hagyományos formátumban hozzá tudunk vágni egy útifilmhez.
Azt kell tudni, hogy ezek a 360 fokos videók, nagy felbontású videók, amikből mondjuk egy Full HD videó, vagy akár egy 4K videó készítés, és nem jelent problémát. A másik dolog az, hogy az udifilmek során és a forgatás során nem maradunk le semmiről. Itt ugye két aspektusa is van a történetnek. Az egyik, amiről beszéltem, hogy mi magunk részesei tudunk lenni az élménynek, és nem azzal kell foglalkoznunk, hogy egy képernyőn keresztül követjük végig a saját utazásunkat, de olyan szinten sem maradunk le a dolgokról, hogy ugye maga a kamera, amit használunk, egy adott időpillanatban mindenfelé lát. Nem fordulhat elő az a probléma, hogy kiszemelünk valamit a térben az utazásunk során, egy épületet, egy eseményt, és mondjuk a látómezőnkön kívül, mögöttünk vagy oldalt történik valami, és hirtelen oda kell rántanunk a kamerát, hogy azt is megörökítsük, hiszen a kameránk minden irányba lát, egyszerűen nem tudunk az eseményekről lemaradni abban az esetben, hogyha bekapcsolt kamerával mozgunk egy adott térben, ami nagyon-nagyon érdekes lehet bármilyen utazás során, hiszen lehetnek váratlan események és olyan megismételhetetlen dolgok, amikről jó, hogyha nem maradunk le. Illetve a blogolásnak egy újfajta dimenzióját tudja adni, amit mindjárt be is szeretnék mutatni. Ugye ennek az a lényege, hogy alapvetően akik utazóblog készítéssel foglalkoznak, akár nyilvános csatornákra, akár csak zártabb közösségek számára. Ugye jellemző ez a talking head monológos történet, amikor a kamerát maguk elé emelve beszélnek a kamerában, és mondják el éppen az aktuális élményeiket. Hát ugye itt a régi technológiák, a hagyományos kamerákkal van az a határ, hogy nagyjából így melltől fölfelé vagyunk benne a képbe, illetve folyamatosan tartani kell a kamerát, és adott esetben, hogyha bármi történik körülöttünk, akkor nyilván gyorsan reagálnunk kell, és lehet, hogy lemaradunk dolgokról, illetve adott esetben előfordulhat, hogy kétszerbe kell járnunk minimum, vagy többször egy adott területet, hogy magunkat is fölvegyünk és vágóképeket is készítsünk. Ezzel szemben, hogyha 360 fokos kamerával dolgozunk, láthatjuk, hogy akár egyetlen egy snitből létrehozhatunk egy teljesen komplett anyagot. Itt most ugyanazt a jelentet látjátok 360 fokos kamerával rögzítve, úgy, hogy egyszer a kamera egyik oldalát használtam föl, egyszer pedig a másikat. Egyik oldalon láthattok engem, miközben kvázi blogolok, még a másik képen láthatjátok körülöttem az utcát, amin haladok, és mindezt úgy vettem föl, hogy igazából csak egyszer végigmentem az adott területen, és nem kellett külön vágóképeket készítenem hozzá. Ráadásul a hagyományos blogoláshoz képest egy sokkal jobb szögben tudtam ezt megtenni magamról, tehát egy kvázi egész alapos képen jelennek meg a videóban, aminek köszönhetően olyan, mintha tényleg egy külső operatőr dolgozott volna velem, vagy követett volna ugye az utazásom során. De hogy mégis mik azok a kompromisszumok, amiket egyébként ezzel a technikával meg kell kötni. Ugye az egyik az, hogy fix látószöggel dolgozunk. Tehát az nem fordulhat elő, hogy valamelyik objektívünk egy zoom objektív ebben a 360 fokos rigben, hiszen akkor nem tudnánk összeállítani a panorámaképet. Tehát mindenképpen egy fix látószöggel dolgozunk, tehát ez olyan, mintha lenne mondjuk egy 50-es prime lencsünk, de nyilván itt most ugye halszám optikában gondolkodunk, tehát bármi, amihez közelebb akarunk menni, ahhoz fizikailag közelebb kell mennünk, és nem tudunk zoomolni. A másik probléma, amit a fix reget és a fix gyújtótávolság okoz, hogy ezek általában egy nagy fényerejű lencsék, tehát f2-es lencsékkel dolgoznak ezek a kamerák, de ezt nem tudjuk változtatni. Ami elvileg egy normál objektívnél nem is lenne probléma, hiszen az f2 az már megfelelő játékteret enged egy mélységélességgel való variáláshoz, azonban a kis gyújtótávolság és a halszám optika miatt mégis arról beszélhetünk, hogy körülbelül egy ilyen pár 10 centis távolságtól a végtelenig éles képet kapunk. Ez azt jelenti, hogy 360 fokban ez baromi előnyös, hiszen nincsen az, hogy egy adott távolságra lévő tárgy a 360 fokos terünkben éles, még hogyha hátrafelé nézünk, ugye az fókusztávolságon kívüleség is az életlen, tehát gyakorlatilag mindenünk éles. De ebben az esetben, hogyha mondjuk overcapture módban, ahogy az előbb láttátok, szeretnénk használni ezt a videót, nem tudunk játszani a mélységélességgel sem. Ezzel szemben viszont előnyünk az, hogy tényleg nem maradunk le semmiről, mi magunk fizikailag sem, illetve a felvételen is minden rajta lesz, ami adott esetben történik. Kreatív kameraszögeket tudunk használni, olyan stabilizációt, ami más kamerákban még nem elérhető. A láthatatlan operatőr funkcióval konkrétan olyan érzésünk lesz, mint hogyha tényleg lenne egy plusz ember, aki folyamatosan tud minket kívülről kamerázni, illetve az overcapture módoknak köszönhetően utólag tehetünk bele kameramozgásokat a videónkba, és ezzel izgalmasabbá tudjuk tenni magát a teljes útifilmet. De most térjünk rá, hogy az előadás második felében kifejezetten kreatív technikákról szeretnék beszélni. Ez egy elég szélsőséges kreatív technika, amit most láttok. Ugye itt az overcapture videónál említettem, hogy ugye tudunk mozogni a 360 fokos térben, hogyha nagyon
drasztikus módon mozgunk ebben a 360 fokos térben, szinte teljesen ki is tudjuk fordítani ezt a teret magunk körül, és akkor jönnek létre ezek az úgynevezett Little Planet fotók vagy videók, kisbolygó fotók vagy videók. Ez valamilyen szinten igazából egy szélsőséges állapot, és ezt egyfajta effektnek foghatjuk föl. Megvannak ennek a technikának a maga korlátai, nem ez ami miatt elsősorban szeretjük ezt a technikát, de minden esetre az, akinek ez újdonság, az megtalálhatja benne az érdekességet és a fantáziát, és erre van is nekem egyébként pár saját technikám is. Az első technikát én Flying Cam-nek neveztem el, és a lényege az, hogy kihasználva a kamera hold tereit gyakorlatilag egy láthatatlan operatőrös, láthatatlan fotós felvételt kapunk, és ugye a legviccesebb része ugye az, amikor mondjuk egy strandon próbáljuk ezt megcsinálni, akár ruházat nélkül, és felmerül a nézőben, hogy mégis ez hogyan készült. Tehát itt mindig a kreativitás szerintem az, ami fontos, hogy olyan képeket tudjunk készíteni, amiről nem tudja elmondani a néző, hogy mégis hogyan készülhetett. Itt láthatok néhány behind the scenes jelenetet, hogy magának a kamerának az elhelyezés egyébként hogyan történik ezekhez a flying cam-es fotókhoz. Ugye itt az a lényeg, hogy azoknak a fizikai tulajdonságnak köszönhetően, amit az elején mondtam, hogy van egy holterünk a kamerával, konkrétan maga a selfie-ból ki fog maszkolódni a képről, nem fog látszani, olyan, mintha egy lebegő, láthatatlan fényképész vagy operatőr lenne mellettünk, és akár ruha alatt elvezetve, akár ruha fölött elvezetve létre tudjuk hozni ezeket az effekteket. A másik dolog, hogy nyilván, hogyha fölfelé ki tudjuk mozdítani a kamerát, akkor miért ne tudnánk ezt megtenni akár vízszintesen előre is. És mondjuk úti képek készítésnél, úti videó készítésnél kifejezetten érdekes lehet mondjuk a saját szállásunknak a bemutatása, vagy egy úti célnak a bemutatása, oly módon, mintha egy láthatatlan trónos követne minket, adott esetben mondjuk egy utca fölött lebegve. Nem mindennapi szövegeket adhatunk így módon a képeknek. Ez is ugye azon az elven alapul, hogy a kamera közvetlen közelében van egy vakfolt, és hogyha egy nagyon-nagyon vékony botot, selfie botot, rudat használunk, az nem fog látszani a felvételen, és egy láthatatlan fotós vagy egy láthatatlan operatőr lesz velünk az utazás során. Ennek egy másik verziója a Little Planet-nek, hogyha a másik irányba fordítjuk ki a képünket, ilyen fordított kisbolygó képeket kapunk, ami egyfajta alulnézeti kép. Ennek az előállítás is hasonló módon zajlik, itt látszik maga a folyamat. Van egy panoráma képünk, vagy panoráma videónk, amiből egy overcapture képet vagy videót készítünk azáltal, hogy kizoomolunk egy kicsit a képből. Olyannyira kizoomolunk, hogy egy olyan látószöget kapunk, amit egy hagyományos objektívvel, egy hagyományos kamerával már nem tudnánk. Még egy fotós technika az, amikor megpróbáljuk most már ezúttal a kamera elhelyezését egy kicsit kreatívan használni. Én ezt Real 360-nek neveztem el, angol nevet adtam, mert az angol szakirodalomban beszéltem először erről a technikáról. És ennek az volt a lényege, hogy akár Little Planet, akár bármilyen más felvételt csinálunk, vagy akár videót, ahelyett, hogy a megszokott berögződésekhez képest magunk elé vagy magunk fölé tartanánk ki a kamerát, kihasználhatjuk a magunk mögött lévő térrészt is. És ezáltal egy olyan képet kapunk, vagy egy olyan videót kapunk, mintha egy operatőr követne minket, de nem lesz operatőr mögöttünk, hanem a kamerát tartjuk ki egyszerűen csak magunk mögé. Itt látszik igazából a maga behind the scenes jelenet, hogy egyszerűen a selfie boton magam mögé kitartva a kamerát, gyakorlatilag akár alul, akár fölül, bármilyen szögben más-más eredményt kapunk. Tehát a 360 fokos tartalomgyártásnak ugye egyik előnye a szabadabb kompozícióképzés. Tehát szabadabban gondolkodhatunk, nem vagyunk beszorulva a képrögzítő eszközünk kijelzője mögé. Nem kell arra figyelni, hogy hol vannak a képhatárok a felvétel elkészítésének pillanatában. Egy olyan stabilizációt kapunk, aminek köszönhetően a videófelvételeink végig simák lesznek, drónszerűek. És az, ami az egyik oldalról hátrány, a fókusztávolsággal és a mélységélességgel kapcsolatos hátrányok, itt igazából megjelenhetnek előnyként is, ugyanis nincsen fókusz problémánk, gyakorlatilag bárhova tesszük a kamerát, nem kell azzal foglalkoznunk, hogy valami fókuszon kívül kerül, hiszen a kamera lencséjének adottságai miatt gyakorlatilag éles képet fogunk kapni. Na, és egy kicsit most akkor a videós felhasználásra is rátérek. Itt ugye mondtam, hogy sima drónszerű beállításokat is el tudunk érni.
Itt most különböző ilyen A-drón, ilyen fake drón felvételeket fogok mutatni, illetve azoknak a technikáját. Ennek az a lényeg, hogy ezeket elkészíthetjük saját magunk is, illetve lehet egy segédünk, aki tartja a kamerát nekünk, és az egész hasonló hatást fog elérni, hogy a kis drón követne minket. Ez utazások során azért is lehet érdekes, mert nem minden szituációban tudunk ugye drónozni. Mozgalmas piacon, vagy épületeken belül. Az utazásunk során nem engedhetjük azt meg, hogy pár centire tőlünk drónok repkedjenek a tömegben, viszont hasonló hatást elérhetünk egy 360 fokos kamera használatával, illetve készíthetünk olyan hatásokat, amiket nagyon-nagyon bonyolult módon tudtak csak eddig filmesek előállítani, például az úgynevezett vertigo hatást, vagy dolly zoom effektet, amit filmesek igazából egy személyben nem is tudnak mindig reprodukálni, aminek a lényege, hogy konkrétan az adott szereplőnk a kép egy adott pontján található, miközben körülötte megváltozik a zoom, és megváltozik a látószög. Ezt ugye például a Cápa című filmből ismerhetitek, vagy más horrorfilmekben ez többször megjelent ez a technika. Most látni fogjátok, hogy egyébként hogyan készíthető el. Ez az a verzió, amikor valaki rólunk készíti, egyik oldalon látszik, hogy hogyan készül, a másik oldalon pedig a végeredmény. Tehát gyakorlatilag, mintha egy drón követne minket adott esetben az utazás során. És most látjátok ezt az úgynevezett vertigo effektet, vagy dolly zoom effektet, ahogy változik a látószögünk, miközben a szereplőnk azon a ponton marad. Itt is szintén ugyanez, csak beltérben. Ezeket az effekteket lehet igazából megvalósítani, illetve amellett, hogy nagyon magas beállításokat használunk, a talajhoz közeli, ultra alacsony szögekkel is próbálkozhatunk. Jó. Más filmes trükkökre is használhatjuk ezt a kamerát utazások során. Rengeteg olyan szituáció adódhat, amikor ez a point of view videóstílus ez érdekes és hasznos lehet. Ekkor igazából a szereplő szemszögéből látjuk végig az egész videót, és normál esetben ezt nem annyira egyszerű megcsinálni. Nagy kamerával, ugye hasonló szerkezetekkel lehet dolgozni, ami hát nem túl kényelmes, és mondjuk egy autóvezetés közben kifejezetten veszélyes, és mondjuk így, hogy a monitoron keresztül figyeljük az utat. Tehát nyilván azért utazás során is nagyon ritkán fordul olyasmi elő, hogy elviszünk magunkkal egy külföldi utazásra egy ilyen preparált sisakot, és azzal mászkálunk így az emberek között. Tehát erre nyilván kell találni alternatív megoldást, és a 360 fokos kamerákkal például ezt nagyon könnyen lehet reprodukálni. Úgy nekem erre többféle megoldásom is lehetne, de a legegyszerűbb, amit itt most bemutatok, hogy fogunk egy egyszerű vakupapucs kiegészítőt, és a kamerát mondjuk a szánkba illesztve tökéletes point of view videókat tudunk készíteni. Ugye itt is azt a tulajdonságát használjuk ki a kamerának, hogy a felvétel során nem annyira kell magával a képkompozícióval bajlódnunk. Tehát tudjuk azt, hogy utólag majd be fogjuk tudni állítani, hogy mi legyen a képünkön, és innentől kezdve gyakorlatilag egy tök jó felhasználás. De nyilván egy fejpántal a fejünkre is tehetjük a kamerát, vagy a mellkasunkra is, de hogyha mondjuk utazunk és nincsenek nálunk ilyen kiegészítők, akkor gyakorlatilag ezzel a technológiával, ezzel a technikával kreatív vágóképeket tudunk csinálni, akár a hotelszobánkban, vagy bárhol. Ennek egy fordított verziója, hogy elkezdünk különböző tárgyakat lekövetni. Ennek az alaptechnikának az a neve, hogy paper plane view, azért, mert kis repülővel lehet legviccesebben megcsinálni az egész dolgot. Látjátok, hogy kerítésen keresztül, mindenen keresztül repül a kis repülőnk, ami nagyon érdekes vágóképeket tud adni szinte egy utazó videóhoz, mondjuk országokon vagy városokon átutazva tudunk csinálni átmenetet két helyszín között, hogy egyszer egyik országba repül, egyszer meg már a másikba, de nyilván számtalan felhasználási lehetősége van, és nem is feltétlenül repülővel kell ezt megcsinálnunk, csinálhatjuk képeslappal, egy az adott országra jellemző szuvenírrel, vagy szinte igazából bármivel. A lényeg az, hogy itt is azt használjuk ki, hogy a kameránknak van egy minimális holdtere az objektívhez közel, készítünk egy speciális repülőt ebben az esetben, de ezt mondom, ezt bármilyen szuvenírrel vagy bármivel megcsinálhatjuk egyébként. Ezt rárögzítjük a kamerára, közvetlenül a kameratesten futtatva mondjuk egy ilyen dróndarabot láthatatlan lesz a képen, és a kameránk elé kerül be ez a repülő, olyan beállítással, hogy konkrétan a drót még pont olyan közel esik a kamera lencséjéhez, hogy ne látszódjon a felvételen, de a repülő teste már olyan távolságban legyen, hogy láthatóvá váljon. És innentől kezdve gyakorlatilag van egy a levegőben lebegő repülőnk. Itt most ezen a videón látni is fogjátok a behind the scenes jelenetet, ami igazából egyszerre készült magával a videóval.
Láthatjátok az egyik képen, ahogy a monopoddal és a kamerával a kezemben haladok a repülővel, a bal felső sarokban pedig ugye azt a videót, amit az előbb láttatok, ami ugye a végeredmény. De ezt mondom, igazából bármilyen tárgyal meg lehet csinálni, illetve hogyha nagyon nehéz tárgyal van dolgunk, akkor építhetünk saját riget, ami egy kicsit jobban elbírja a dolgot. Az alsó képen ugye láthattátok, hogy hogyan készül maga a felvétel, tehát mondjuk ilyen körülmények között, és látható ugye a végeredmény, ahol már egy kicsit nagyobb tárgyal van dolgunk. De ami ugye az utazás során nagyon-nagyon fontos, és amiről már tettem említést, az úgynevezett selfie videók. Ugye saját magunkat forgathatjuk úgy, minthogyha egy operatőr lenne végig velünk. Ennek ugye nagyon nagy előnye az, hogy nem egy nagyon kis képkivágással dolgozunk, tehát nem mellkastól fölfelé vagyunk mindig a képben, vagy esetleg csak a fejünk, ahogy beszélünk a kamerában, hogy ugye magunknak tudjuk tartani a hagyományos kamerát, hanem egy sokkal távolabbi perspektívát tudunk adni, és gyakorlatilag tényleg olyan kontextusban helyezhetjük magunkat, ahol tényleg vagyunk. Az egyetlen egy hátránya az egész dolognak az, amit esetleg már most is láttok, de a következő példán még inkább fogtok látni, hogy azáltal, hogy én a selfie-bottal és a kamerával a kezemben utazom, sétálok, megyek, ezzel együtt jár egyfajta furcsa kéztartás. És erre is kitaláltam egy technikát, nevezetesen azt, hogy az adott helyzethez megfelelően valamilyen kiegészítőt kell adnunk a szereplőnek a kezébe, ami lehet egy táska, egy sisak, egy könyv, vagy bármi. Mindjárt látni is fogjátok, hogy mekkora a különbség a kettő között. Ugye így készül maga az alapfelvétel, utazunk, kezünkben a kamera, és igazából a néző meg aztán ezt fogja látni belőle. Tehát már így is van egy láthatatlan operatőrünk, de ha a kezünkbe veszünk valamit, és összefogjuk a selfie-bottal, gyakorlatilag olyan lesz, mint hogyha tényleg kívülről követne minket valaki. Mint itt is például most a kis makett a kezemben van. És látjátok, hogy a táskával és táska nélkül gyakorlatilag milyen felvételeket tudunk csinálni a 360-as kamerával. Tehát ez egy kis trükk. Szerintem egyébként már így önmagában is sokkal több lehetőséget nyújt, mint mondjuk egy hagyományos kamera, de mondjuk egy ilyen kis trükkel ötvözve az egész történetet, gyakorlatilag olyan, mintha egy állandó operatőrünk lenne, aki végigkövet minket az utazások során. Na most, erről, amiről eddig beszéltem, itt ugye most elég sok filmes technikát is összesűrítettem, bemutatok egy rövid anyagot, hogy néz ez ki, hogyha összevágjuk. Mert ugye itt nem az a lényeg, hogy most egy effektet túlzásba vigyünk, hanem hogy hogyan tudjuk ezt kontextusba helyezni, és hogyan tudunk ebből egy kis filmet csinálni. Itt most ez egy rövid történet, ami igazából egy makettrepülő reptetésről szól. Igen. Tehát, hogy gyakorlatilag ezek a snittek, amiket az előbb mutattam, összevágva ki tudnak adni egy teljesen értelmes történetet, mondjuk egy úti film elkészítése során. Be tudjuk mutatni egy utazásnak a folyamatát, és ezt mondjuk a selfie videókkal és a monológokkal kombinálva gyakorlatilag lehet, hogy nincs is szükségünk más kamerára az utazás során, ezzel az egy kamerával meg tudunk csinálni mindent. Amit eddig nem mutattam, az egy darab effekt, ami most fog következni. Ez, amikor a saját magunk körül körbe repül a kamera. Ennek az a neve, ennek a technikának, amit valószínűleg már ismertek akár egy más verzióban, hanem a máshonnan nem, a Matrix című filmből, ahol először megjelent ez a technika, amikor ugye szereplőnk, a Neo a különböző lövedékek elől hajolt ki, miközben slow motionben a kamera körbepásztázta őt. Erről kapta a technika nevét, hogy bullet time videó, és ez egy slow motion videó. Ez szükségünk van olyan kamerára, ami tud nagyobb sebességgel rögzíteni, hogy utána vissza tudjuk lassítani magát a kész videónkat. Illetve van egy hátránya ennek a technológiának, amit itt a képen is láttok, hogy 360-as kamerával ezt csak úgy tudjuk megvalósítani, hogyha az egyik kezünket föltartva pörgetjük magunk körül a kamerát. Ugye ennek megvannak a maga határai, ugyanis elképzelhető az, hogy valaki indokolatlanak tartja ezt a kéztartást,
és furcsának tűnhet, hogy ok nélkül miért tartja föl valaki a kezét egyik snitről a másikra. Ugye erre nyújtott egy megoldást az, amit az előbb láttatok, hogy például a kezembe fogtam egy tárgyat, adott esetben a maketrepülőt, és innentől kezdve értelme adott a dolognak, hogy ugye miért is van fölemelve az ember keze. De erre egy másik megoldás például az, hogyha egy léggömböt fogunk a kezünkben, hiszen a léggömb tartása közben is fönt van a kezünk, és hogyha úgy pörög körülöttünk a kamera, nem lesz indokolatlan, hogy miért van fönn a kezünk. De nyilván erre van több lehetőség is. Egyébként, hogyha nem tesszük meg ezt, akkor hasonló vágóképeket azért mindenképpen tudunk egyébként készíteni. Egy utifilmben szerintem simán elfér, és egy utifilm simán elbírja akár azt is, hogy egy ilyen kéztartással bevágunk egy pár másodperces jelenetet. Ugyanis amellett, hogy ugye minket megmutat az utazás során, be tudja mutatni egy kicsit a környezetet, a kontextust, és valamire izgalmasabb, mint hogyha csak egy sima felvételt használnánk. Itt látjátok igazából, hogy össze vannak kombinálva a különböző plánok, a különböző nézetek, és itt meg ez igazából egy kicsit már ilyen behind the scenes jelleggel ugye mutatja, hogy egyébként hogy néz ki maga az úgynevezett forgatás. Értve szó szerint ugye a kamerát is forgatjuk magunk körül. Ezt ugye megtehetjük azzal a rudas módszerrel is, amit ott láthattok, de megtehetjük úgy is, hogy mondjuk egy megbízható madzagra erősítjük rá a kamerát, és úgy pörgetjük magunk körül. Ennek a hátránya az, hogy a tárgyon együtt csináljuk, mint ahogy itt látjátok, egy idő után rá fog tekeredni a zsinór a kezünkre, és nem tudjuk ezt a pörgetést a végtelenségig csinálni. Itt látszik is, hogy gyakorlatilag elfogyott a power a történetben, viszont hogyha a rudas megoldást választjuk, a rudas megoldását gyakorlatilag a végtelenségig tud pörögni körülöttünk a kamera, amíg bírjuk tartani a kezünkkel, mert azért nem annyira egyszerű, főleg, hogy ugye messze van a súlypontja, tehát azért egy kisebb erőkifejtést azért igényel a történet, de hogy így módon ezzel a technikával gyakorlatilag el tudjuk érni ezt a hatást. De, hogyha már itt a kiegészítőknél tartunk, be szeretnék mutatni még egy kiegészítős technikát, az úgynevezett ilyen FPV videókhoz, amit így majd látjátok, hogy miért nevezek egyébként GTA stílusú videóknak is. Ugyanis ebben az esetben feldobhatjuk az utazó videónkat, akár gyalog, akár biciklivel, gördeszkával, kismotorral, bármilyen eszközzel, akár csónakkal közlekedünk, hogy gyakorlatilag egy olyan képet tudunk elérni, minthogyha egy drónosunk lenne, aki végigkövetne minket az utazásaink során, egy fix távolságból folyamatosan, minden körülmények között gyakorlatilag követ minket. Ehhez egy övet használok, ami a derekamra van csatolva. Az árnyékokból egyébként látszik is, hogy a kamera hogyan áll gyakorlatilag fölöttem. De a lényeg az, hogy ugye szintén annak a fizikai sajátosságnak köszönhetően, amit az elején bemutattam, hogy van ez a bizonyos hold tér a kamera látószögében, maga a selfie botunk teljesen ki fog maszkolódni a felvételről. És ez, amit mondtam a GTA stílusú megoldásoknál, hogy gyakorlatilag bárhol vagyunk az utazás során, készíthetünk magunkról egy ilyen GTA jellegű kis történetet, ahogy bejárjuk adott esetben az adott várost. Nyilván, hogyha még ehhez ilyen hasonló testmozgás is párosul, akkor teljesen autentikus, videójátékos stílusban tudjuk ezt az egészet megtenni. Na, nagyjából így a ma elmondottaknak így a végére értem, amiket szerettem volna így megosztani. Nagyjából egy ilyen betekintést akartam csak így adni abba, hogy mind fotós, mind filmes téren milyen lehetőségek vannak ebben a technológiában. Egyrészt ugye használhatjuk ezt eléggé szélsőséges módon, mint hogy a Little Planet képeknél, meg ezeknél láttátok, illetve használhatjuk ezeket a felvételeket ugye VR szemüvegben megnézve, ami egy plusz élmény igazából, hiszen behelyezkedünk abba a térbe, ahol korábban jártunk, újra élhetjük az élményeket, de ezeket a felvételeket ugyanúgy használhatjuk a hagyományos videótechnológiákkal kombinálva, és ezzel igazából kifejezetten kreatív snitteket kapunk mondjuk az utazásaink során, és ezzel feldobhatjuk az egész úti videót, sőt, ugye a vlogolós technikát kihasználva előfordul, hogy nincs is szükségünk arra, hogy más kamerával vágjunk neki egy utazásnak, és ezzel ugye sokkal jobban részeseivé válunk az utazásnak, nem kell a kamera kezelésével annyit foglalkoznunk, nem kell a kamera beállításokkal, a képhatárok beállításával, a kamera egyenesen tartásával foglalkozni. Mindezeket a dolgokat utólag az utómunka során meg tudjuk csinálni. Most mutatok egy kis videót, ahol tudjuk kombinálni a 360-as kameraképeket a hagyományos kameraképekkel.
Gyakorlatilag nem csak 360-as kamera van használva ebbe a videóban, de látszik, hogy teljesen organikus módon tudnak ezek a történetek egymással vegyülni. És akkor nyilván itt ugye ki hány kamerával meg hogyan utazik, lehet ezt kombinálni. Szóval nagyjából erről lett volna szó. Hogyha kíváncsiak vagytok egyébként ezekre a technikákra, akkor nyugodtan a GabaVR YouTube csatornáján egyébként ezekről az anyagokról nagyon sok mindent megtaláltok, illetve hogy bátran fel tudjátok venni velem a kapcsolatot ugye a gabavr.ngstudio.hu címemen, illetve a 360 fokos kiállításommal kapcsolatban a világok.ngstudio.hu oldalon. Tehát ezeken a felületeken nagyon sok tartalmat és anyagot megtaláltok, illetve hogyha valamilyen úton, módon úgy gondoljátok, hogy szeretnétek támogatni a munkásságomat, a Világok Közt oldalon van lehetőség képrendelésre is. Ugye, amit említettem, ez a kiállítási anyag, ez úgy készült el, hogy magát a hagyományos értelembe vett fotóművészetet próbáltam ötvözni ezekkel a 360 fokos technológiákkal, és ez a kiállítás egyébként az idei évben 3 helyszínen, bent a Kazinczy utcában, Budán is és Tihanyban is megjelent. Az oldalamon, illetve rajtam keresztül tudtok ilyen képeket rendelni, amik műtárt papírra sorszámozott módon kerülnek legyártásra, illetve kiküldésre. Illetve, hogyha adott esetben mondjuk 360 fokos kamerákban gondolkodnátok a pár tízezerestől akár a több milliós verzióig, akkor is nyugodtan e-mailben vegyétek föl velem a kapcsolatot, ugyanis Magyarországon nincsen 360 fokos kameragyártónak magyar képviselete, nekem viszont az oktatóanyagaim és az egész munkásságom kapcsán nagyon sok összeköttetésem van ezekkel a cégekkel, és olyan jellegű előnyökhöz tudok jutni mondjuk vásárlás alkalmával, amit mondjuk egy sima bolti vásárlás alkalmával nem. Tehát ajándékkiegészítőkkel, különböző promóciókkal tudjátok megvenni ezeket a kamerákat igazából rajtam keresztül, és ez igazából semmilyen negatívummal nem jár senki számára sem, hanem közvetlenül a gyártótól igazából tudtok beszerezni dolgokat. Tehát ezek a dolgok, amivel igazából jó, hogyha tisztában vagytok, illetve hogyha támogatni szeretnétek munkásságot, ezt tudjátok megtenni. Ha szeretnétek mondjuk ilyen kamerákat venni, akkor ilyen win-win alapon akár tudunk ebben együtt is működni, illetve amennyiben érdekelt titeket ez az egész téma, kövessétek a YouTube csatornámat. Ugye ott utazó videókat is találtok, konkrétan 360 fokos formában, illetve overcapture formában, illetve oktató videókat is. Tehát ez a mai előadás is fel fog kerülni egyébként a csatornára, és a benne szereplő, említésre került technikákhoz a linkek és ugyanúgy benne lesznek. Tehát ezeket a oktató jellegű tartalmakat, amikből most részleteket láthattok, igazából teljes terjedelmében meg tudjátok itt nézni a csatornámon. Úgyhogy köszönöm, hogy kitartottatok, meg itt voltatok ilyen sokáig a fesztiválon, és további jó szórakozást mindenkinek!